Ma átadandó kerékpárút, amelyet ilyen szép számban 300-an fogunk felavatni, illetve 300-an fogunk biciklizni ezen az úton. Ez Erzsébettel köt össze bennünket. Épp hallgattam a híreket, ahol pont a kerékpárosokról esett szó, hogy a hazai kerékpárosok nem ismerik eléggé a kreszt. Én egészen biztos vagyok benne, hogy akik ma itt vannak velünk 300-an, ők rendkívül tudják, hogy milyen szabályok szerint kell közlekedni a kerékpárúton, tudják, hogy milyen kereszt szabályokat kell betartanunk, hogyha biciklire ülünk, és erre szeretnélek benneteket kérni, kedves gyerekek, hogy ezeket a szabályokat ne csak ma, hanem mindig tartsátok be. Ne csak akkor, amikor 300-an, a 300. évforduló alkalmából kerékpárutat avattunk, hanem minden nap. Mi a mai nap jelentősége? Nagyon örülünk, hogy több mint 300 gyereket sikerült rávenni, hogy ezt a frissen átadott kerékpárutat bejárja elsőként, és itt a Dunaparton egy kis kresztvezérkedőn is részt vegyen, és megmutatja, hogy nem csak itt tud kerékpározni, hanem ősszel majd a kerékpártúrán is. Mit jelentett az iskolák életében, hogy újabb kerékpárúttal bővült a kerület? Elsősorban szerintem az, hogy biztonságosan tudnak közlekedni, nem a járdán fognak a gyalogosokat zavarni, nem mennek le ugye néha alkalmatlan vezetők közé, hanem a kerékpárúton biztonságosan tudnak közlekedni. És egyre többen fognak kerékpárra szállni, hál' Istennek, a saját egészségükért. Hiszen Cseppel 300 éves lesz nem sokára, júliusban. Igyenek, nagyon is örülök. Fogod használni az új kerékpárutat a jövőben? Természetesen, igen, mivel sokat járok Pest-Erzsébetre, és szeretek a Dunapart felé is menni, szóval ez nekem pont